Soha? Nagy szeretettel meglátom a kollégákat. Tiszteltem Sonyi Zsoltnak a Nemzeti Sportról. Mik voltak az első érzései, amikor véget ért a Ferencváros és az ETO mérkőzése? No, today. When my game was over, of course everybody was checking the monitor for the other game. First of all, congratulations to Gio. You've had an incredible season, really good season. You know, normally the points that we got for the last few years would win the league, but it goes to show the season they've had. All we had to do was concentrate on our own game, and we did that. The guys did a brilliant job. And of course Gio won, so yeah, all we can do is just focus on ourselves, and that's what we did. Mindannyian, miután a mi meccsünket lefújták, a monitort néztük. Szeretnék gratulálni a Győrnek, kiváló szezont futottak, és ha megnézzük a pontokat a korábbi szezonokban, amennyit mi most szereztünk, az elég lett volna egy győzelemre, ez mutatja, hogy mennyit erősödött ez a bajnokság, és nyilván a Győr is kiválóan gyűjtötte a pontokat egész évben. Következő kérdés? Deák Tamás, Franinfo. Röviden, hogyan értékelni a szezont, és mennyire érzi úgy, hogy sikerült a maximumot kihozni a hazai porondon? Well, obviously today is disappointing, of course, for the league. But if we look at in general, in terms of in Europe, incredible journey in Europe, what we did, what the players did, and also to win the cup that we haven't done in years, give us the pathway to Europe. So in terms of that success, of course this hurts because you want to win the league, you want to have a trophy, another trophy. I'll be disappointed for a few days, of course, like the rest of the players and everybody, but once that's done, I will be focused and switched on of how can I take it back next year. Nyilván ma nagyon csalódottak vagyunk, hiszen meg szerettük volna nyerni a bajnokságot, de hogyha általánosan nézzük a szezont, úgy gondolom, hogy egy lenyűgöző utazásunk volt Európába, és azzal, hogy sikerült évek után újra megnyernünk a kupát, utat nyitottunk újra Európába magunknak. Nyilván ma ez mindenkinek fáj, nekem is és a játékosoknak is, pár napig ez így lesz, de amint ez elmúlik, akkor maximálisan arra fogok fókuszálni, hogy maximális erőbedobással térjünk vissza. Látott-e az Zalaegerszegnél olyan játékost, akit szívesen edzene? No comment. Ezt nem kommentálom. Én ZTE Zsolt vagyok, a Berelátó Fradi elemző oldalról. A Orosz Pál egy korábbi interjúban azt mondta nekünk, hogy az első számú prioritás a bajnoki cím, nem a nemzetközi szereplés és nem a magyar kupa. Idén volt már hibás a VAR, a bíró, a játékosok, a magyar szabály, egy valaki sosem. Mennyire érzi magát felelősnek az ezüstéremért? I think we all have to collectively, as a group and the staff, we have to take responsibility. Of course, that's normal. I never shy away from that ever. I'm a winner. I want to win, always, no matter what I do. And we just fell short this season. Yes, in other ways we've done very well, as I mentioned before, in the cup and in Europa League. Yes, the cup, the league disappointment, but then the revenues that we made in Europa League, the money that we made, and also the selling of two of your best players, Alex and Varga, you know, definitely didn't help, of course, but I understand why you have to go. You have to go further to career, so that's
I think that's fine. So, yeah, it's been a long season. What we need to do better is next year is that we have to win our home games more. Because this year wasn't, especially at the start of the season, it wasn't good enough. It wasn't good enough. But then you see the players that we brought in, people like Mariano, since he's come in, the clean sheets that we've had, he's made a huge difference. So that's something to look forward to for next year, to build on, and to make sure we're not in this situation again. Like the feeling that we have today, because the feeling is, which I told the guys last year when we lost in the cup, remember this feeling, that you don't want this feeling again. So come back next year stronger, and we'll be ready to go, and we'll be more prepared for the league next year, because of finding out 1 week before the season that the rule was happening, and with all the foreign players that we have. So now this year we understand what's going on, so we'll be definitely well more equipped for the situation. Nyilván kollektíve vállalnunk kell a felelősséget a stábommal és a csapattal, efelől sose zárkóztam el. Én egy győztes típus vagyok, nyerni szeretek, és mindent meg is teszek ezért. Úgy gondolom, hogy az Európa Ligában kiválóan teljesítettünk, a bajnokságban sajnos nem annyira, mint ahogy szerettünk volna. Úgy gondolom, hogy túl sok hazai mérkőzést veszítettünk el, főleg a szezon elején, de ha megnézzük az Európa Ligából folyó bevételeket, illetve a két legjobb játékosunk eladásából, Alex és Barni eladásából befolyó bevételeket is, az is egy pozitívum. Nyilván nem egyszerűsítette meg a dolgokat, és én értem, hogy miért kellett menniük, szerettek volna továbblépni a karrierjükben, ez teljesen normális. Úgy gondolom, hogy jövőre sokkal jobban kell bizonyos dolgokra koncentrálnunk, de ha megnézzük, hogy milyen játékosok jöttek ide, itt van például Mariano, mióta itt van, azóta a kapott gól nélkül lehozott mérkőzéseink nagyon-nagyon is nőttek, úgyhogy abszolút van mire építkezni. Ez az érzés, amit el kell raktároznunk, ebből kell erőt merítenünk. Múlt évben, amikor nem sikerült megnyerni a kupát, ugyanezt mondtam a fiúknak, hogy raktározzák el ezt az érzést, és ebből építkezzenek, és nyilván jövőre a szezonban sokkal jobban kell, és tudunk is helytállni. Nyilván nem könnyítette meg a helyzetünket az se, hogy a szezon kezdete előtt egy héttel tudtuk meg pontosan a szabály minden mikéntjét, amikor már nagyon sok külföldi játékos volt. Van még egy kérdés. A szavaiból úgy tűnik, hogy nálunk képzeli el a jövőjét. Akkor viszont azt szeretném megkérdezni, hogy jövőre látta esélyt arra, hogy lesz egy nemzetközi csapatunk, és lesz egy olyan csapatunk, amelyik a magyar bajnokságban helyt tud állni, és meg tud felelni a magyar szabálynak. Ez esetleg szerkezeti különbség is, vagy taktikai különbség is lehet a kettő között. A teljes nevet kérlek, ki képzeli itt el a jövőjét? Rob. I think we have to have two squads really. We need certainly Hungarian players. There's no question. And of course, I've just told you, I'm already next Tuesday going to build for next season. Muszáj mind a két helyen helytállnunk és úgy kialakítanunk a csapatot is. Muszáj nagyon sok jó magyar játékossal rendelkeznünk, és ahogy mondtam, rövid pihenő után maximálisan erre fogunk építkezni. Elejében a magyar nemzet, ez volt az első teljes idény a Ferencvárosban. Önnek személy szerint mit tudott ez alatt az egy év alatt tanulni, milyen tudott fejlődni ez ügy pályáztatásra? I think we certainly learned a lot in terms of, said the first time in history that they changed the rule, so that we didn't really get that because, as I said before, your colleague, that we had 18 foreign players that you have to try and manage, so that was difficult because you can imagine we've got 6 foreign players that can play and the rest is obviously angry that they don't play. And I as a player, I understand that. Ex-player, I understand. Yeah, so that's why we have to, this season, next season, sorry,
we'll be way more prepared for Europe. Well, with Europe we were fine. More prepared for the league and bringing the right personnel, people in to help this club also in the league, and of course in Europe. Europe was amazing this year, as we all know. But it's getting that balance right for next season for both, which might be difficult because you might have a lot of foreign players that want to leave because they don't get the minutes because of the league situation. So do you want to come here to play for Europe and not for the league? So that's something we have to make sure we get as a group. We have to get right. Nyilván nagyon sok mindent lehet ebből a szezonból tanulni. Először fordult elő az, hogy ilyenféle szabályváltoztatás volt, és nyilván az, hogy 18 külföldi játékossal indultunk így neki ezekkel a szabályokkal, és az, hogy szezon közben van 6 külföldi játékosod, akit tudsz játszatni a pályán, a többi az pedig mérgesben nem játszik. Én volt játékosként nagyon is megértem, hogy ez egy mennyire nehéz szituáció. A jövő szezonra pedig sokkal, de sokkal jobban fel fogunk készülni, ami a magyar bajnokságban való helytállást illeti. Nemzetközileg úgy gondolom, hogy sikerült nagyon is jól teljesítenünk Európában, de maximálisan arra fogunk koncentrálni, hogy a megfelelő kerettel rendelkezzünk a magyar bajnokságra, és meglegyen az a fajta egyensúly, hogy mindhely tudjunk állni magyar bajnokságban, mind nemzetközi szinten, és talán ezt az egyensúlyt nyilván nehéz megteremteni, hiszen sok külföldi játékos azzal lesz akár szembeállítva, hogy nemzetközileg sok játékpercet kaphat, még a bajnokságban kevesebbet, de ezen is abszolút dolgoznunk kell. Tamás? Tiszteletem, Tamás vagyok a Nemzeti Sport Online-tól, és azt szeretném kérdezni, hogy mekkora esélyt lát arra, hogy a következő idényben is lesz a Fradi edzője, milyen megkeresései vannak? Next question. Következő. I have a contract. Én a szerződésem. That's 100%. Körülbelül 100%-tól. 100% what? Igen, 100%. I can't help with speculation about me. That's nothing got to do with me. I had that when I was a player also. Oh, this team want to buy it, this team want to... I can't control that. I can't control what the media say. I can't control what people are saying about me in England or wherever it may be. I don't know. I don't listen to it. All I do is focus on what I'm doing here. This is the only thing I concentrate on. Nothing. I don't care about the noise outside. Nem tudok mit kezdeni a spekulációkkal. Ugyanúgy voltak spekulációk körülöttem, amikor játékos voltam, hogy ez meg az a csapat szeretne leszerződtetni. Nyilván nem tudom irányítani a médiát és azt, hogy mit gondolnak rólam az emberek. Ezeket világéletemben kizártam, most is ugyanezt teszem, kizárom, és csak és kizárólag saját magamra koncentrálok. Oh, the team that's interested is Barcelona. They want me. És az a csapat, aki érdeklődik irántam, az pedig a Barcelona. Nagyon szeretnének engem. Utolsó kérdés. Köszönöm szépen. Továbbra is Sondi Zsolt vagyok a Nemzeti Sporttól. Teljesen egyértelmű és tiszteletre méltó, ahogy a munkájához áll. És többször is említette a jövőt, de nyilván biztosan tudja, a szurkolókban óriási bizonytalanság van, hiszen kormányváltás történt Magyarországon, és emiatt egy általános bizonytalanság van a magyar sportban, a magyar labdarúgásban és a Ferencváros körül is. A fradi szurkolók aggódnak, hogy milyen lehet a következő szezon, milyen körülmények között, milyen erőségű kerettel dolgozhat. Mit tud erről elmondani, mire készül? To be honest, we haven't really spoke yet. I can't help what happened in the change of the government. That's nothing got to do with me. All I can focus on is what I am told. And at this moment in time, I haven't been told too much because I don't know the change. I don't think many people know
really going to happen exactly. I understand why the supporters would be, you know, a bit worried, because when change happens, you don't know what's going to happen. Things might change. At this moment of time, I don't know. I haven't heard anything as of yet. But I think for everybody's sake, and for supporters' sake, all the coaches' sake, I think we all need clarity from the government of what is going to happen in the sport, because we all love sport. I think sports unite everybody, kids, adults, bring their kids to games or whatever sport it may be. So I think that's important, and as soon as possible, I think we all need to be clear on what the message is going forward, because then we can all build and understand the situation. But at this moment in time, as far as I'm concerned, we just have to keep going the way it is and see what happens. Őszintén erről még nem beszélgettünk, a kormányváltás az rajtam kívül áll, nem tudok én se sok mindent, úgy gondolom, hogy nagyon kevés ember van, aki bármit is tud, hogy pontosan mit hoz a jövő. A szurkolók bizonytalanságát abszolút megértem, nyilván a változás mindig hoz magával egyfajta bizonytalanságot. Én a szurkolók és az edzők miatt nagyon azt remélem, hogy minél hamarabb átlátható lesz ez az új kormány részéről, hogy mik a tervek ilyen szempontból a sporttal, hiszen a sport mindig is összekötötte az embereket, a gyerekeket, mind a felnőtteket, és a legjobb dolog, hogyha ebben nyilván tisztán tudunk látni, és van mire építkezni. Egyelőre a jelenlegi állás szerint én teszem tovább a dolgom, ahogy eddig is. Köszönjük az egész